Optikai illúzióteszt második rész. Ugye erről a tesztről lenne szó, hogyha még nem láttad az első részt, akkor először nézd meg azt. A feladat nagyon egyszerű volt, rá kellett néznetek a képre, és meg kellett állapítanotok, hogy mit láttatok meg először. Sokan leírtak mindent, amit megláttak a képen, itt tulajdonképpen az lenne a lényeg, hogy amikor először ránézel, mi az, ami elsőnek így szembe tűnik. Nyilván utána már nagyon gyorsan észreveszed a többit is. De ha például egyszerre láttad meg a gorillát és az oroszlánt, akkor olvasd el mindkettőhöz tartozó leírást. Mivel ilyenkor valószínűleg egy kettősség van benned. De most hozom nektek az eredményeket. Itt tudjátok elolvasni a fa és a gorilla elemzését. Itt pedig az oroszlán és a hal következik. Írjátok meg kommentben, hogy rátok mennyire volt jellemző a leírás, és hogyha szeretnétek még hasonló tartalmakat látni tőlem, akkor kövessetek be.